Marcos Barcelonában él, de igazából bárki lehetne a helyében, bármelyik másik országban. Ami épp most történik vele, számtalan emberrel megesik szerte a világon, otthon és az irodákban. A nyomtatójában elromlott egy alkatrész, és a gyártó a szervizbe irányítja Marcost. A szerelőnk megmondhatja, mi a baj. Az első állapotfelmérés 15 euróba fog kerülni plusz adó. Nem lesz könnyű pótalkatrészt beszerezni a javításhoz. Ezt semmi értelme javítgatni. Úgy csatszolom, olyan 110-120 euró körül lesz a javítása. 39 euróért akár újat is vehet. És azt javaslom, vegyen inkább egy új nyomtatót. Én a maga helyében biztos, hogy újat vennék. Nem véletlen, hogy mindhárom szakember azt javasolta Marcosnak, vegyen új nyomtatót. Ha így tesz, ő is áldozatává válik a tervezett elavulásnak, annak a rejtett mechanizmusnak, amelyre fogyasztói társadalmunk épül. Az életben a legfontosabb feladatunk, hogy minél többet vásároljunk hitelre, olyan dolgokat, amikre nincs szükségünk. Olyan társadalomban élünk, ahol a növekedés nem az egyén szükségleteinek kielégítését szolgálja, hanem csupán öncélú növekedés a növekedés kedvéért. Ha a fogyasztó nem vásárol, a gazdasági növekedés leáll. A tervezett elavulás nem más, mint a fogyasztó állandó igénye arra, hogy birtokoljon mindig valami újat és hamarabb, mint szükséges lenne. Filmünk bemutatja, hogyan határozza meg életünket a tervezett elavulás intézménye egészen az 1920-as évek óta, amikor a gyártók elkezdték szándékosan lerövidíteni a termékek élettartamát azért, hogy növeljék a fogyasztói igényeket. Úgy döntöttek, hogy szándékosan lerövidítik az élettartamát 1000 órára. Bemutatjuk, hogyan fordultak a tervezők és mérnökök új célok és értékrend felé. Visszaültek a tervezőasztalhoz, hogy valami sokkal törékenyebbel álljanak elő. Ez a gyártási titok. Mire kifizetett, tönkre is megy minden. A vásárlók új generációja azonban lassan kezd szembeszállni a gyártókkal. De vajon létezhet-e életképes gazdaság, tervezett elavulás és annak környezeti hatása nélkül? Az utókor sosem bocsátja ezt meg nekünk. Az utókor örökre emlékezni fog a fejlett országok használd és dobd el életmódjára. A villanykörte összeesküvés. A tervezett elavulás titkos története. Üdvözlöm Önöket a kaliforniai Livermore-ban. Itt található a világon a legrégebben működő villanykörte. Lynn Owens vagyok, a Villanykörte Egyesület elnöke. 1972-ben döbbentünk rá, hogy a tűzoltóállomáson égő villanykörte egészen különleges darab. A Livermore-i tűzoltóállomás villanykörtéje 1901 óta világít folyamatosan. Némileg ironikus, hogy az izzót figyelő webkamerákból már 2 is elhasználódott. ...2001-ben az égő 100. születésnapjának alkalmából a Livermore-iak hatalmas szülinapot rendeztek, igazi amerikai partit. Úgy gondoltuk, hogy ha 200 ember eljön, akkor már nagyon jók vagyunk. De végül úgy alakult, hogy 8-900-an ünnepeltek velünk. Az ember azt gondolná, hogy senki sem énekel születésnapi köszöntőt egy villanykörtének. Pedig így volt.
Ami a villanykörtét illeti, az ohiói Shelby városában gyártották valamikor 1895 körül. A gyárban dolgozó hölgyekről és a gyártásba befektető urakról még fényképem is van. Az izzószál egy bizonyos Adolf Chalé találmánya. Ez az izzószál direkt úgy lett tervezve, hogy sokáig bírja. Hogy mitől működik ennyi ideje? Fogalmam sincs. Chalé magával vitte a sírba a titkot. Chalé hosszú élettartamú izzószálának titka nem az egyetlen rejtély a villanykörték történetében. Mély hallgatás övezi azt is, hogyan vált a villanykörte a tervezett elavulás első áldozatává. 1924 karácsonya történelmi nap volt. Egy genfi irodában hajszálcsíkos öltönyt viselő urak egy eldugott irodában egy titkos tervet dolgoztak ki. Azért gyűltek össze, hogy megalapítsák a történelem első világméretű kárteljét. A cél a villanykörtegyártás szabályozása és a világpiac felosztása volt. A kártell a Főbusz nevet kapta. A Főbusznak tagja volt az összes fontosabb európai és Egyesült Államokbeli izzógyártó cég, sőt az ázsiai és afrikai gyarmatok gyártói is. A cél olyan szabadalmak kialakítása volt, melyekkel szabályozható a gyártás, és legfőképpen irányíthatóak a fogyasztók. A gyártók szempontjából annál jobb, minél többször cserél villanykörtét a vásárló. Ha az izzók hosszú élettartamúak, az gazdasági veszteséget okoz. Az izzógyártók kezdetben még termékeik hosszú élettartamára alapozták reklámjaikat. 1871. október 21-én számos kísérlet után végre megkezdtük egy olyan kisméretű izzó gyártását, mely rendkívüli tartósággal rendelkezik. Izzószála kivételesen hosszú élettartamú. A Thomas Edison által 1881-ben forgalomba hozott első izzók élettartama 1500 óra körül mozgott. 1924-re, amikor a Főbuszkártell megalakult, a gyártók büszkén hirdették, hogy izzóik élettartama akár a 2500 órát is eléri. A Főbusz alapítói azt találták ki, hogy a villanykörték élettartamát egységesen 1000 órára kell csökkenteni. 1925-ben 1000 óra élettartam bizottság néven egy külön bizottság is alakult, kifejezetten azért, hogy az izzók élettartamát különféle technikai megoldásokkal 1000 órára csökkentsék. Több mint 80 évvel később a berlini történész Helmut Höge a bizottság tevékenységének bizonyítékaira bukkan a kartell alapító tagjainak belső dokumentumai közt. A gyártók közt ott van a holland Philips, a német Osram és a francia Compagnie de Lame. Íme egy kartell dokumentum. A világító testek átlagos élettartamát tilos 1000 órától eltérő értékben garantálni, közzétenni vagy biztosítani. A kartell nyomására a benne lévő cégek megkezdték a kísérleteket, hogy az addiginál törékenyebb izzókat fejlesszenek ki, melyek élettartama nem haladja meg az előírt 1000 órát. A kartell szigorúan figyelte a gyártókat, hogy mindenki biztosan betartja-e a szabályokat. Az ellenőrzés egyik formája az volt, hogy felállítottak egy polcot, melyen foglalatok sorakoztak, melyekbe mintadarabokat tekertek be. A cégek, mint például az Osram, így folyamatosan ellenőrizhették, hogy melyik égő mennyit bír. A Főbusz bonyolult bürokratikus rendszert épített ki a szabályok betartatására. A tagok komoly bírságra számíthattak, ha izzóik élettartama magasabb volt az elvártnál. Ez a lista itt 1929-ből azt mutatja, mekkora összeget kellett svájci frankban kifizetni a kartelltagoknak, ha izzóik élettartama hosszabb volt 1500 óránál.
A tervezett elavulás elterjedésével az izzók élettartama radikálisan csökkenni kezdett. Alig 2 év után az addigi 2500 óra helyett már kevesebb, mint 1500 óráig lehetett használni őket. Az 1940-es évekre a kartell elérte célját. Egy átlagos villanykörte élettartama 1000 óra volt. 1932-ben a kezdeményezés nyilván nagyszerű ötletnek tűnt. Akkoriban úgy tekintettek bolygónk erőforrásaira, mint kimeríthetetlen készletekre, melyek örökké fognak tartani. A fenntarthatóság teljesen ismeretlen fogalom volt, senkinek nem jutott eszébe. A sors fintora, hogy amíg az izzó mindig is az újítás és az innováció jelképe volt, épp ez a termék vált a tervezett elavulás legelső és legkirívóbb példájává. A következő évtizedekben a feltalálók szabadalmak egész sorát nyújtották be tartósabb izzókra. Volt köztük olyan is, amelyik 100 000 órán át működött volna. Egyik sem jutott el a megvalósításig. Hivatalos formában a főbusz sohasem létezett, bár tevékenysége nyilván nem maradt teljes titokban. Fő módszerük a folyamatos névváltoztatás volt. Egy időben nemzetközi elektronikai kártelként működtek, majd ismét megváltoztatták az elnevezést. A lényeg, hogy maga az intézmény mind a mai napig él és működik. Barcelonában Marcos nem fogadta meg az eladók tanácsát. Nem vesz új nyomtatót, hanem úgy dönt, hogy megjavítja a régit. Az interneten talált is valakit, aki állítólag tudja, mi történt valójában az eszközzel. Ez a tintasugaras nyomtatók sötét kis titka. Épp nyomtatni próbáltam, mikor egyszer csak kiírta, hogy az alkatrész cserére szorul. Úgy döntöttem, megpróbálom én magam megszerelni. Hello, Marcos! Megkaptam az üzeneted. Marcos felveszi a kapcsolatot a videó szerzőjével. Szétszedtem, és kiderült, hogy a nyomtató aljában van egy alkatrész, ami a fölösleges tinta tárolására szolgál. Ezek a nyomtatók munka közben folyamatosan tisztítják a nyomtatófejeket úgy, hogy tintát spriccelnek keresztül rajtuk egy nagy szivacs darabba a nyomtató alján. Elvileg a gyártó arra hivatkozik, hogy nem akarja, hogy a tinta kifolyjon a gépből, de szerintem nem erről van szó. A gép direkt úgy van beállítva, hogy bizonyos idő után azt érzékeli, hogy a szivacs megtelt tintával, és egyszerűen nem működik tovább. A tervezett elavulás jelensége egyidős a tömeggyártás és a fogyasztói társadalom megjelenésével. A jelenség, hogy a dolgokat direkt úgy tervezik, hogy kevesebb ideig tartsanak, az ipari forradalom idejére vezethető vissza, amikortól a gépek egyre több olcsó terméket tudtak előállítani. A fogyasztók örültek ennek, de egy idő után nem tudtak lépést tartani a gépekkel. Egyszerűen sokkal több áru keletkezett, mint amennyi elfogyott belőlük. Egy mérvadó kereskedelmi magazin már 1928-ban arra figyelmeztetett, az igazán tartós dolgok a gazdaság vesztét okozzák. A tömeggyártással rengeteg termék vált széles körben elérhetővé alacsony áron. Az emberek fogyasztási szándékát többé nem a szükségleteik határozták meg. A vásárlás a szórakozás egyik formájává vált. ...1929-ben azonban a Wall Street-i tőzsdekrach és az utána következő gazdasági válság a lendületesen fejlődő fogyasztói társadalmat is romokba döntötte. A munkanélküliség elképesztő méreteket öltött. 1933-ra a keresőképes lakosság 1/4 vált munkanélkülivé. Az emberek már nem árukért álltak sorba, hanem munkáért és élelemért. Ekkortájt merült fel New Yorkban egy meglehetősen radikális ötlet a gazdaság újbóli fellendítésére. Egy prominens ingatlanbróker, bizonyos Bernard London javaslata szerint a tervezett elavulás kötelezővé tételével véget lehetne vetni a válságnak.
Bernard London elképzelése szerint minden termék rendelkezett volna egy meghatározott élettartammal, aminek a lejárta után a terméket hivatalosan selejtnek nyilvánítják. A vásárlók ezeket egy állami szervezethez adták volna le megsemmisítés céljából. London a tőke és a munka egyensúlyát próbálta megteremteni, egy olyan gazdaságot, ahol mindig van piaca az új termékeknek. Így mindenkinek lett volna munkája, és a tőkések is folyamatos haszonnal termelhettek volna. London ötlete az volt, hogy a tervezett elavulás kötelezővé tétele nyomán a gazdaság ismét növekedésnek indult volna, újra beindul a fogyasztás, tehát a munkanélküliség is megszűnik. Giles Slade azért jött New Yorkba, hogy jobban megismerje az ötlet szülőatyját. Arra kíváncsi, hogy vajon Bernard London a tervezett elavulás kötelezővé tételével vajon csak a tőkések megmentésére törekedett, vagy a munkanélkülieken is akart segíteni. Van nálam egy kép Bernard Londonról. Dorothea Weitzner egy családi kiránduláson személyesen is találkozott Bernard Londonnal a 30-as években. Nem mondja meg, melyikük ő. Ó, hát nem érdekes. Igen. Igazi értelmiséginek látszik. 1933-ban találkozott Bernard Londonnal. 16-17 éves koromban történt. A szüleimnek volt egy hatalmas Cadillacje, akkora, mint egy léghajó. Anyám vezetett, apám ült mellette. Mr. és Mrs. Bernard meg a limuzin hátuljában utaztak. Apám mondta, hogy kérjem meg, meséljen az elképzeléséről, mert igencsak érdekes. Ő meg néhány szóban összefoglalta nekem az ötletét a válság felszámolásáról. Akkoriban rettenetes időket éltünk, rosszabbat, mint azóta bármikor. Teljesen megszállottja volt az elméletének, olyasféleképpen, mint a művészek a munkájuknak, de így is csak suttogva merte elmondani, mint aki attól tart, hogy amit gondol, az túl radikális. London elképzelése végül nem valósult meg. A tervezett elavulást soha nem iktatták kötelezően törvénybe. Az ötlet 20 évvel később, az 1950-es években bukkant fel újra, de egy lényeges csavarral megbolondítva. Nem kötelezték a termékek lecserélésére a vásárlókat, inkább rávezették őket. Tervezett elavulás. A fogyasztó állandó igénye arra, hogy birtokoljon mindig valami újat, és hamarabb, mint szükséges lenne. Mi, akik Amerikában élünk... A nyilatkozat Brooke Stevens-től származik, a tervezett elavulás leglelkesebb szóvivőjétől a háború utáni Amerikában. Steven ipari tervezőként számtalan árut tervezett a háztartási géptől az autón át a vonatig, mindig a tervezett elavulás alapelvét szem előtt tartva. Az akkori időknek megfelelően a Brooke Stevens tervezte cikkek mind a modernitás és sebesség kifejezői voltak. Még az otthona sem volt épp szokásosnak mondható. Ez az a ház, amit apám tervezett, és amiben felnőttem. Amíg folyt az építkezés, mindenki azt gondolta, hogy új autóbuszállomás készül, annyira nem hasonlított egy hagyományos lakóházra. Apám mindig arra törekedett egy-egy tárgy tervezésénél, hogy az megszólítsa a vásárlókat. Gyűlölte a szürke dolgokat, amik beolvadnak a többi közé. A munkája lényege az volt, hogy ha valaki meglátja az általa tervezett árut, azonnal meg is akarja vásárolni. Európában a gyártók főként arra törekedtek, hogy a lehető legjobb és legtartósabb termékeket állítsák elő. Azaz például olyan ruhákat, amiket az ember egy életen át hordhat, anélkül, hogy le kellene cserélnie. Amerikában ezzel szemben az volt a cél, hogy a fogyasztók egy bizonyos idő után egyszerűen megunják a termékeket, és lecseréljék őket a lehető legújabb, legmodernebb árucikkekre. Brooke Stevens az egész Egyesült Államokat végigturnézte a tervezett elavulás népszerűsítése érdekében. Eszméi korának valóságos evangéliumává váltak. A férfiakat és nőket egyaránt egyre jobban érdekli, hogy hogyan néz ki, amit vásárolnak. Mindenki arra törekszik, hogy a legszebb és legmodernebb dolgokat birtokolja. A tervezők és marketingesek folyamatosan az újabb és még modernebb modellekkel csábítottak.
Apám semmit sem tervezett úgy, hogy az szándékosan elromoljon, vagy idő előtt elavuljon a szó technikai értelmében. A tervezett elavulás a vásárlókról szól. Senki sem kényszeríti őket arra, hogy menjenek és vegyék meg a legújabb dolgokat. Abszolút szabad akaratukból teszik. Az ő döntésük a vásárlás. A korlátlan fogyasztáson alapuló szabadság és boldogság az 1950-es évek amerikai életstílusa alapozta meg azt a fogyasztói társadalmat, amelyben a mai napig élünk. A tervezett elavulás nélkül ezek a helyek nem létezhetnének. Nem lennének árucikkek, nem lenne gyártás, nem lennének tervezők, építészek, nem lenne munkája az eladóknak, a takarítóknak, a biztonsági őröknek. Ezek az emberek mind munkanélküliek lennének. Ki milyen gyakran cseréli le a mobilját? Másfél évente. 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 A tervezőmérnöki képzéseken a tervezett elavulás a tananyag szerves részét képezi. Boris Knuf órája a termékek életciklusáról szól. Ez a tervezett elavulás mai finom megnevezése. Elmentem vásárolni. Vettem egy pár dolgot. Serpenyőt, sószórót, inget, még egy inget. A hallgatóknak meg kell tanulniuk, hogyan tervezzenek tárgyakat egy olyan üzleti világ számára, ahol az egyetlen cél a cikkek rendszeres újravásárlása. Most körbeadom őket, és mindenki próbálja megsatszolni, mennyi idő alatt használódnak el, mennyi a várható élettartamuk. A tervezőnek figyelembe kell vennie, milyen cégnek dolgozik. Minden cég meghatározza a maga üzleti elképzelését arról, hogy a vásárlóik mennyi idő után akarják újra venni a termékeiket, és ezt a tervezőmérnököknek is figyelembe kell venni, hogy pontosan olyan életciklusú termékeket tervezzenek, melyek megfelelnek az adott cég üzletpolitikájának. A tervezett elavulás az alapja annak a folyamatos gazdasági növekedésnek, ami a nyugati világban az 1950-es évektől kezdve zajlik. A gazdaság azóta mindent a növekedés szent céljának rendel alá. Olyan társadalomban élünk, ahol a növekedés nem az egyén szükségleteinek kielégítését szolgálja, hanem csupán öncélú, növekedés a növekedés kedvéért, ahol a korlátlan termelést a korlátlan fogyasztás hivatott igazolni. Serge Latouche, a növekedési társadalom ismert ellenzője, számos publikáció szerzője a témában. A rendszer alapja a fogyasztói igények mesterséges generálása. Ennek alappillérei a reklámok, a tervezett elavulás és a hitelek. Manapság, mintha az lenne az életben a legfontosabb feladatunk, hogy minél többet vásároljunk hitelre, azaz, hogy olyan dolgokat vegyünk kölcsönökből, amikre nincs szükségünk. A növekedési társadalom kritikusainak fő érve a rendszerfenntarthatósággal szemben az, hogy az egész egy hatalmas ellentmondáson alapul. Bárki, aki azt hiszi, hogy véges világunkban létezhet végtelen növekedés, az vagy bolond, vagy közgazdász. A gond az, hogy épp mind közgazdászok vagyunk. Vajon tényleg szükség van arra, hogy a világban minden harmadik percben egy új terméket hozzanak létre? Szerintem az emberek akkor kezdték először kapizsgálni, hogy valami nincs rendjén, amikor a politikusok elkezdték mondogatni, hogy a gazdaság fellendítésének legjobb módja, ha mindenki megy és minél többet vásárol. A növekedési társadalom leginkább egy olyan versenyautóra hasonlít, amiben nem ül pilóta, mégis csúcssebességgel szágult tovább. Ezért elkerülhetetlen, hogy előbb-utóbb falnak ütközik, vagy lezuhan egy szakadékba.
Marcos több nyomtató használati útmutatóját is áttanulmányozta, és felfedezi, hogy a tervezőmérnökök jó előre meghatározták az élettartamukat. Ennek eszköze egy a gép belsejében elhelyezett chip. Megtaláltam benne ezt az újraírható csípet, ami tárolja a kinyomtatott oldalak számát, és amikor a számláló eléri az előre beállított értéket, a nyomtató egyszerűen nem működik tovább. De vajon milyen érzés mérnökként szándékosan úgy tervezni a dolgokat, hogy elromoljanak? Egy 1951-es angol film épp ezt a témát járja körbe. A főszereplő mérnök ugyanis feltalálja az örökké tartó fonalat. Találmányával úgy gondolja, hatalmas dolgot alkotott. A felfedezésnek azonban korán sem örül mindenki, és a fiatalembernek hamarosan nem csak a gyárosok, hanem a munkások elől is menekülnie kell, akik mind az állásukat féltik. A történet érdekessége, hogy a dolog a valóságban is megtörtént, ráadásul éppen a textiliparban. 1940-ben a DuPont óriás cég bejelentette, hogy forradalmian új anyagot találtak fel, a nejlont. A hölgyek csak úgy kapkodtak az örökké tartó harisnyák után. Az öröm azonban nem tartott sokáig. Apám a háború előtt és után a DuPont nylon részlegén dolgozott tervezőmérnökként, és ő mesélte, hogy amikor először kijöttek a nylonnal, és harisnyát kezdtek gyártani belőle, a dolgozóknak haza kellett vinni a feleségeiknek és barátnőiknek, hogy próbálják ki. Apám is hozott haza anyámnak belőle, aki el volt ragadtatva tőle, annyira tartós volt. A DuPont mérnökei joggal voltak büszkék fejlesztésükre, ami olyan erős volt, hogy akár autókat is lehetett vontatni vele. A gond éppen az volt, hogy túl tartósak voltak. A nők imádták, hogy soha nem szaladt fel rajtuk a szem, a gyártók viszont pont emiatt nem tudtak eleget eladni belőle. A DuPont tehát új feladattal bízta meg Nichols Fox apját és kollégáit. A mérnökök visszaültek a tervezőasztalhoz, ezúttal azért, hogy vékonyabb, kevésbé tartós anyagot tervezzenek, amin a szem is könnyebben felszalad, és a harisnyák ne tartsanak annyi ideig. Ugyanazok a mérnökök, akik korábban azért dolgoztak, hogy a lehető legtartósabb nejlont állítsák elő, az új idők szellemében most azon fáradoztak, hogy az anyag silányabb legyen. Az örökkétartó fonalak eltűntek a föld színéről, a valóságban ugyanúgy, mint a mozivásznon. Meg kell szereznünk ezt a találmányt. A mi kezünkben kell, hogy legyen. Ha akarja, akár kétszeres árat is hajlandóak vagyunk fizetni érte. Legyen 4 millió. Azért, hogy eltüntessék? Vajon mit éreztek a DuPont mérnökei, amikor szándékosan silányabbá kellett tenniük termékeiket? Elnézést. Én azt gondolnám, hogy biztos megviselte őket, hogy miután annyi energiát fektettek a tökéletes termék megtervezésébe, most azt kapták feladatként, hogy rossz minőségű árut állítsanak elő. Ugyanakkor meg lehet, hogy ez csak a külső szemlélő számára van így. Nekik meg egyszerűen ugyanolyan feladat volt, mint a többi. Azok az idők komoly etikai kérdések elé állították a mérnököket. A tervezett elavulás ugyanis alapvetően megkérdőjelezte mindazt, amiben addig hittek. A régi felfogás szerint a mérnök feladata a tartós, akár örökké használható termékek kidolgozása, az új generáció viszont alkalmazkodott a piac igényeihez, és egyre kevésbé tartós árukat terveztek. Egy idő után az új generáció szépen kiszorította a régieket. A tervezett elavulás nem csak a mérnököket érintette. Az átlagos fogyasztó frusztrációja a témája Arthur Miller Az ügynök halála című drámájának is.
A fogyasztók nem sokat tehettek, mint hogy folyamatosan panaszkodtak a silány minőség miatt. Egyszer az életben lenne egy holmi az enyém, mielőtt végképp tönkre megy. Így csak egy roncsteleppel versenyezhetek. Még le sem törlesztettem a kocsit, már is esik szét. A hűtőszekrény csak a pénzemet fagyasztja be. Ez a gyártási titok. Mire kifizetett, tönkre is megy minden. A fogyasztók mit sem tudtak arról, hogy a vasfüggöny túloldalán, a keleti blokk országaiban egész másfajta gazdaság létezik, a tervezett elavulás fogalma nélkül. A kommunista gazdaságot nem a szabad piac szabályai határozták meg, kizárólag az állam irányította. Az egész rendszer akadozott és folyamatos nyersanyaghiánnyal küzdött, így a tervezett elavulás fogalma gyakorlatilag értelmezhetetlen is lett volna. A régi NDK-ban, amely a kommunista országok közül a legstabilabb gazdasággal rendelkezett, törvény írta elő, hogy a hűtőknek és mosógépeknek 25 évig működniük kell. Ezt a keletnémet hűtőszekrényt 1985-ben vásároltam, csak nem 24 évvel ezelőtt. A benne lévő izzó is ugyanennyi idős, és soha egyszer sem kellett kicserélnem. 1981-ben egy kelet-berlini izzógyár egy hosszú élettartamú villanykörtével állt elő. A terméket egy nemzetközi kiállításon is bemutatták, remélve, hogy a nyugat is vevő lesz rá. Amikor a keletnémetek a hannoveri vásáron 1981-ben bemutatták a hosszú élettartamú izzót, a nyugati kollégák teljes megrökönyödéssel mondták, ezzel tönkre teszitek magatokat. A keletnémetek pedig azt felelték, éppen ellenkezőleg, ha takarékoskodunk a nyersanyaggal és spórolunk a wolframmal, azzal tartjuk meg a munkahelyeinket. A nyugati piacnak nem kellett az izzó. 1989-ben leomlott a berlini fal, a gyárat pedig bezárták, és a tartós NDK izzó eltűnt a polcokról. Ma már csupán kiállításokon és múzeumokban találkozni vele. Húsz évvel a fal leomlása után az egykori kelet-berliniek ma már ugyanolyan lelkes fogyasztók, mint nyugati társaik. Történt azonban egy lényeges változás. Az internet korában a fogyasztók képesek szembeszállni a tervezett elavulással. Az első filmünk, ami híressé vált, az iPodról szólt. Annak idején nagyon drágán, $400-500 vásároltam egy iPodot. 8 hónappal vagy 12 hónappal később az akkumulátora teljesen tönkrement. Felhívtam az Apple-t, és kértem, hogy cseréljék ki az akkumulátort. És kiderült, hogy a cég politikája az, hogy ilyen esetben új iPod vásárlását javasolják. Vegyen egy új készüléket. És az Apple nem forgalmaz... Nem. Az Apple nem forgalmaz külön akkumulátort az iPodhoz? Nem. Nem az zavart, hogy tönkrement az akku, mert ha mondjuk a Nokia telefonomban elromlott az akkumulátor, csak vettem egy újat. De ugyanez a helyzet az Apple laptopommal is. Hogyha tönkrement benne az akkumulátor, akkor kicseréltem. Most azonban arról volt szó, hogy ha az iPodomban, ami nagyon is drága dolog, elromlik az akkumulátor, akkor az egész készüléket újra kell vásárolnom. A bátyám ötlete volt, hogy készítsünk egy filmet az esetről. Készítettünk egy sablont, és a városban az összes iPod plakátjára ráfújtuk, hogy az akkumulátor csak 18 hónapot bír, és nem lehet kicserélni. A videót feltöltöttük a weboldalunkra, és rögtön az első hónap vagy 6 hét alatt már 5-6 millióan voltak kíváncsiak rá. Igazi nagy durranás lett. A videó híre eljutott a San Franciscóban ügyvédként dolgozó Elizabeth Pritzkerhez is, aki társaival együtt úgy döntött, hogy pert indít az Apple ellen az akkumulátorok élettartamával kapcsolatban. Fél évszázaddal a villanykörték esete után a tervezett elavulás ismét bíróság elé került. A pert körülbelül 2 évvel az iPodok piacra dobása után indítottuk meg.
Addigra az Apple már több mint 3 millió példányt adott el belőle csak az Egyesült Államokban. A 3 millió iPod tulajdonos közül rengetegnek akadt gondja az akkumulátorral, és hajlandóak voltak perre menni emiatt. Andrew Wesley felperesként szerepelt az ügyben. A nálunk személyesen jelentkező károsultak közül választottuk ki azokat, akik képviselőként szerepelhetnek a csoportos perben. A csoportos per az Egyesült Államokban egyedülálló jogi eljárás, melynek lényege, hogy egy kisebb embercsoport képviseli egy nagyobb csoport vagy társadalmi réteg érdekeit az eljárás során. A károsultak képviselőjeként több tízezer embert képviseltem a bíróság előtt a rólam elnevezett Wesley Apple perben. Mikor a családom és az ismerőseim rádöbbentek, mekkora horderejű az ügy, alig hittek a fülüknek. Azt gondolták, hogy talán én leszek a következő Erin Brockovich, vagy ilyesmi. 2003. decemberében Elizabeth Pritzker benyújtotta a bírósági keresetet a San Mateo-i megyei bíróságon, alig néhány háztömnyire az Apple központjától. Felszólítottuk az Apple-t, hogy mutassák be az iPod akkumulátorának élettartamával kapcsolatos dokumentációkat. A birtokunkba jutott technikai adatok, az akkumulátor műszaki tervei, valamint a tesztek eredményei mind azt bizonyították, hogy azt a fajta lítium akkumulátort, amit az iPodokba építettek, eleve szándékosan úgy tervezték, hogy rövid idő alatt felmondják a szolgálatot. Meggyőződésem, hogy az iPod kifejezetten a tervezett elévülés elve alapján lett megtervezve. Több hónapnyi pereskedés után a felek végül megegyezésre jutottak. Az Apple külön részleget hozott létre az akkumulátorok javítására, és a garanciális időt 2 évre hosszabbította. A károsultak ezen kívül kárpótlásban részesültek. Ami engem személy szerint leginkább zavar ebben az ügyben, hogy az Apple kifejezetten fiatalos, dinamikus cégként határozza meg magát a piacon. És az a tény, hogy egy ilyen jellegű cég ne rendelkezzen semmiféle környezettudatossággal, és ne ajánljon fel lehetőségeket a vásárlóinak az elhasznált cikkek szakszerű újrahasznosítására, ez egész egyszerűen nem egyeztethető össze az üzenetükkel. A tervezett elavulás egyenes következménye a folyamatosan termelődő hatalmas mennyiségű veszélyes hulladék, melyet aztán harmadik világbeli országokba, köztük Ghanába is szállítanak. Már jó 8-9 éve felfigyeltem arra, hogy az országba folyamatosan érkeznek a hatalmas konténerekkel megrakott teherhajók, veszélyes elektronikai hulladékkal a fedélzetükön. Olyan használt számítógépeket, televíziókat és műszaki cikkeket hoznak ide, amik már nem kellenek a fejlett országokban. A törvény tiltja ugyan az elektronikai hulladék harmadik országba történő szállítását, de a kereskedők egy egyszerű trükkel ki tudják játszani a szabályozást. A hulladékot használt árucikként regisztrálva hozzák be az országba. A Ghanába érkező elektronikus hulladék több mint 80%-a javíthatatlan, és a veszélyes hulladékkal megrakott konténerek tartalma egyszerűen a szeméttelepeken végzi. Ez itt az Agok-Blosi hulladéklerakó. Régebben ez a terület termékeny folyópart volt, itt haladt át a tájon az Odav folyó. A vize tiszta volt és tel is tele volt hallal. Én magam is itt jártam iskolába a közelben, úgyhogy ide jártunk a folyópartra focizni tanítás után. Jól emlékszem arra is, hogy a halászok rendszeresen hajókirándulásokra vittek minket, gyerekeket. Most viszont nincs itt semmi. Mindez már a múlté. Nagyon szomorú vagyok, és persze nagyon dühös. A környéken nem futballoznak már az iskolás gyerekek. Ehelyett a szegény családok gyerekei járják a szeméttelepet, hogy eladható fémhulladékot keressenek a roncsok között. A kidobott számítógépek vezetékeiről leégetik a műanyag burkolatot, hogy hozzájussanak a fémrészekhez. A maradékot a kisebb gyerekek böngészik át, hogy kibányásszanak minden apró fémalkatrészt, amit a nagyobbak nem vettek észre.
Akik ide küldik a hajókat, azzal érvelnek, hogy csak csökkenteni szeretnék a digitális szakadékot Európa, Amerika és az afrikai országok között. A valóságban azonban, amit ide küldenek, semmire sem jó. Felháborító dolog olyan elektronikus hulladékot ide küldeni, ami semmire sem használható, főleg, hogy nem is mi gyártottuk, tehát az országunkat gyakorlatilag szeméttelepként használják. Az iparosodás kora óta folyamatosan termelődő szemetet egyre kevésbé lehet elrejteni a világ szeme elől. A hulladékipar az utolsókat rúgja, pusztán azon egyszerű oknál fogva, hogy lassan egyszerűen nincs hová tenni a szemetet. Idővel elkerülhetetlenné vált, hogy a világ felismerje, hogy a folyamata egyszerűen nem fenntartható. Bolygónk véges természeti erőforrásokkal rendelkezik, és az energiakészletünk sem kifogyhatatlan. Az utókor sosem bocsátja ezt meg nekünk. Az utókor örökre emlékezni fog a fejlett országok használd és dobd el életmódjára. Az emberek szerte a világon kezdenek szembeszállni a tervezett elavulással. Mike Anane a befogadói oldalról veszi fel a harcot. Először is igyekszik a lehető legtöbb információt összegyűjteni. Itt tartom azokat a hulladékokat, amelyeken van valamilyen azonosító. Ezen itt az áll, hogy AMU központ, ez a darab Dániából származik. Ez itt Németországból jött, idehajították ki. Westminster főiskola. Az Apple-től tényleg jobbat várna az ember, ha már annyira zöldként hirdetik magukat. Rengeteg itt az Apple termék is, ugyanúgy, mint a többi. Létrehoztam egy adatbázist, amelyben az azonosítókat tárolom azoknak a cégeknek a telefonszámával, akiké a hulladék volt, mielőtt idehozták volna Gánába. Mike bizonyítékokat gyűjt, melyeket majd egy bírósági tárgyaláson szeretne felhasználni. Muszáj tennünk valamit, hogy végre megbüntessék azokat, akik folyamatosan Gánába hordják az elektronikai hulladékokat. Marcos közben tovább keresgél az interneten. Nyomtatója élettartamát szeretné meghosszabbítani. Talált egy orosz weboldalt, ami ingyenes szoftvereket kínál, kifejezetten számlálócsipekkel ellátott nyomtatók számára. A szoftver programozója még arra is szánt időt, hogy megoszta személyes motivációját a látogatókkal. Az egész hiba a rossz tervezés eredménye. Az ilyen üzleti hozzáállás nem kedvez sem a felhasználónak, sem a környezetnek. Utána jártam a dolognak, és kifejlesztettem egy felhasználóbarát programot, ami lehetővé teszi a számlálók ismételt lenullázását. Marcos nem biztos benne, hogy a program működni fog, de azért letölti a gépére. John Sekara egy kis francia faluból küzd a tervezett elavulás ellen. Összehozza a világ különböző részein élő embereket, hogy azok megosszák üzleti elképzeléseiket és ötleteiket. A szegényebb országokban természetes, hogyha bármi elromlik, megjavítják. Keleten egyszerűen elképzelhetetlen pazarlásnak számítana, hogy valamit eldobjanak csupán azért, mert elromlott. Indiában egy külön szót is használnak erre. A dzsugád arra a hagyományra utal, hogy bármit meg lehet javítani, legyen szó akármilyen bonyolult feladatról. Olyan embereket keresünk a világban, akik ténylegesen tesznek is valamit, nem csupán hangzatos frázisokkal szónokolnak arról, hogy ez vagy az a dolog mennyire káros. Az aktívan ténykedő emberek közé tartozik Warner Phillips, a híres izzógyáros dinasztia leszármazottja. Emlékszem, hogy a nagyapám elvitte a Philips Eindhoveni gyárába, hogy megmutassa, hogyan állítják elő tömegesen a villanykörtéket. Egyszerűen lenyűgöző élmény volt. Az izzókartell színre lépése után csaknem egy évszázaddal Warner Phillips a családi hagyományt viszi tovább, de egészen más alapelveken. Olyan LED-izzókat állít elő, amik 25 évig képesek világítani.
Az üzleti életet és a környezetvédelmet lehetetlen élesen elválasztani egymástól. Szerintem a zöld elképzeléseknek és az üzletnek kéz a kézben kell működniük. Szerintem éppen a környezettudatosság az az elv, amire a legjobb egy üzletet alapozni. Úgy vélem, ezt csak úgy lehet igazán megvalósítani, ha egy cikk árába belekalkuláljuk a felhasznált források valós költségét. Ha a szállító cégekkel ténylegesen megfizettetnék a szállítás költségeit, nem beszélve arról, hogy a kőolaj nem megújuló energiaforrás, melyet helyettesíteni sem tudunk, azt gondolom, hogy a szállítási költségek a mostaninak 20-30-szorosára kellene, hogy emelkedjenek. Ha mindezeket a tényezőket számításba vennék a gyártócégek, a világ összes vállalata hamarosan ismét arra törekedne, hogy örökké tartó árucikkeket állítson elő. A tervezett elavulás elleni küzdelem másik eszköze a fogyasztási cikkek újratervezése új alapelvek alapján. A bölcsőtől bölcsőig elvnek nevezett új koncepció szerint, ha a gyárak a természet mintájára működnének, a tervezett elavulás magától értelmét vesztené. A környezetvédelem szó hallatán a legtöbb embernek a takarékoskodás, a hulladék csökkentése, a kevesebb károkozása jut eszébe. De ha megfigyeljük a természetet tavasszal, mondjuk egy cseresznyefa esetén szó sincs takarékoskodásról vagy bárminek a csökkentéséről. A természet bőségesen termeli a maga hulladékát. A különbség az, hogy a lehullott virágok, levelek és más anyagok nem szemétként végzik, hanem más élőlényeknek adnak tápanyagot. A természet nem termel hulladékot, csak is tápanyagokat. Braungart elképzelése szerint az ipar igenis képes utánozni a természetet. Hogy bebizonyítsa az igazát, egy svájci textilgyár teljes termelési rendszerét tervezte újra a természet körforgásának mintájára. Amikor például egy kanapét ilyen textillel vonunk be, a lehulló maradék annyira mérgező, hogy veszélyes hulladékként kell bánni vele. Braungart felkutatta, hogy a gyárban több száz mérgező anyagot és festéket használnak napi rendszerességgel. Az új textil előállítása során Braungart mindössze 36-ra csökkentette az alkotóanyagok számát, és csak is biológiailag lebomló vegyületeket használt. Ezeknek az anyagoknak minden összetevője szó szerint akár ehető is. Az ember nyugodtan akár a reggeli műzlijébe is tehetné őket, semmi bajt nem okoznának. Egy hulladék alapú társadalomban a rövid életciklusú tárgyak mind hulladékká lesznek. Ha azonban a hulladék egyben tápanyag is lenne, mindent újra lehetne hasznosítani. A tervezett elavulás még radikálisabb ellenzői szerint nem elég csupán a gyártási folyamatokat megreformálni. Szerintük egész gazdasági rendszerünk és értékrendünk újragondolására van szükség. Ez lenne a valódi forradalom, minden kulturális forradalomnál nagyobb, mert igazi paradigmaváltást jelentene a gondolkodásunkban. Az új elmélet neve nem növekedés. Serge Latouche számtalan konferencián beszélt arról, hogyan léphetne ki az emberiség végre a növekedési társadalomból. A nem növekedés direkt provokatív kifejezés, amely megpróbálja végre felnyitni az emberek szemét a jelenleg beléjük súlykolt eszmékkel kapcsolatban, amik mind arról szólnak, hogy a növekedés milyen jó, hogy a fogyasztók rájöjjenek végre, hogy változtatni kell. A nem növekedés egyetlen szóval is kifejezhető csökkentés. Csökkenteni kell az ökológiai lábnyomunkat, a hulladék mennyiségét, a túltermelést és a túlfogyasztást. A fogyasztás és a gyártás csökkenésével több időnk maradna egyéb értékeket teremteni, amelyek valóban tartósak, és nem fogynak ki sohasem. Ilyenek például a társas kapcsolatok, vagy a tudás. Meggyőződésem, hogy a mai világban a tárgyak határozzák meg az egyén önbizalmát és egyéniségét, főleg mivel a többi identitás meghatározó dolog elveszítette az értékét. Az olyan dolgokat, mint a közösséghez vagy szülőföldhöz tartozás, mára elnyomta a fogyasztói szemlélet.
Ha a boldogság mértéke tényleg attól függne, hogy mennyit fogyasztunk, elvileg mindenki felhőtlenül boldog kellene, hogy legyen, mivel momentán 26-szor annyit vásárolunk, mint Marx idejében. A felmérések szerint azonban messze nem vagyunk 26-szor boldogabbak, főként, mivel a boldogság szubjektív fogalom. A nem növekedés ellenzőinek fő érve, hogy a folyamat a jelenlegi rendszer pusztulását jelenteni, és visszatérést a kőkorszakba. Egy fenntartható társadalomhoz való visszatérés, azaz, hogy ökológiai lábnyomunk összességében nem haladná meg bolygónk méretét, messze nem jelenteni a kőkorszaki viszonyokhoz való visszatérést. Franciaország számára mondjuk a 60-as évekbeli viszonyokat jelenteni, ami azért távol áll a kőkorszaktól. Mondhatjuk, hogy a nem növekedés társadalma nagyjából azt jelenteni, amit Gandhi mondott egykor. Földünk elég nagy ahhoz, hogy kielégítse mindenki szükségletét, de sohasem lesz akkora, hogy mindenki kapzsiságát is ki tudja elégíteni. Marcos feltelepíti az orosz programot a gépére. A program lehetővé teszi, hogy újraindítsa a beépített chip számlálóját. A nyomtató egy pillanat múlva ismét hibátlanul működik. Az IKO Kábel TV Kft. Megbízásából a magyar változatot a Balog Mix Stúdió készítette.